Itt vagyunk egy komplexumnál, ahol csak doktorok és nővérek vannak, és ezt a jelmezt kérték, úgyhogy most oda csapunk a lecsóba. A páciens 75 éves, szóval finomnak kell lenni. My brother was kidding. He wasn't kidding. Him. Oh, Hi, man. all right. How are you? Am I in trouble? Yes, ma'am, but you are in Good kind trouble. of Na, meg volt a fellépés, tök aranyos volt, egy néni volt, 75 éves szülinapját ünnepelt, az halvány ideje nem volt, hogy mi készül. Úgyhogy nagyon jó volt, aranyosak voltak, mindenki röhögött, úgyhogy tök szupi volt minden. Úgyhogy indulás a következőre. Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Pár mondatban, én 17 éves koromtól táncolok. Magyarországon kezdtem, Pécsen. Az egyik haverom odajött hozzám, hogy nem akarok-e táncolni így nőnapra. Én meg azt mondtam, hogy mi van, az mi. És tehát én néztem, meg minden, és így ezt nem nagyon értettem, de így a nők előtt, meg vetkőzzek, hát az nem létezik, hát ilyet rémálmomban se. Hát én szégyellős vagyok minden, de hát ez olyan, mint a fél a magasságtól, akkor elmegy hegyet mászni. Na, én is ilyen voltam, úgyhogy elkezdett engem tanítani. Azt nőnapra leszerveztünk egy-két helyet, azt én nagyon élveztem szervezni, aztán elmentünk, és ott fölléptünk, nagyon vicces volt, meg minden, de én meg tovább gondoltam. A haverom mondta, de hát ilyen nincsen, hogy külföld, meg ilyesmi, de én meg hittem benne, és elkezdtem keresni helyeket. És akkor így tudtunk el Görögországba, Spanyolba, meg minden egyéb európai helyre, és amikor kijöttem az Egyesült Államokba, akkor itt meg megtalált, itt elkezdtem ugyanúgy táncolni, illetve folytattam, megkerestem a helyeket, ahova lehet menni, tök jó volt, intéztem közben a papírokat, és megtalált közben a Magic Mike Show. Akkor Chicagóba föl kellett menni, és akkor ott 5 sráccal jártuk a vidéket, ami azt jelenti, hogy napi 300 mérföldet vezettünk, tehát ilyen léptékben itt van egy köpésre, tehát amerikai köpésben kellett mérni a távolságokat. Nincsen szabad nap, tehát ott 30 napból 30-at pinci táncizol. Reggel vezetsz, odérsz valahová, akkor szépen megtaláltunk egy ilyen edzőtervet, ott leedzettünk, minden, elmentünk a helyre, ahol volt a fellépés, berendeztük, plakát, molinó, piezmás, csak az 5 srác beöltözött, meg volt 1,5-2 óra volt a show, volt magánszám is, meg minden, és akkor így szépen egyik helyről mentünk a másik helyre minden nap, 2 hónapig, ha akartál, ha nem. Tehát igazából az, aki azt mondja, hogy csak rázod a segged, így van, csak rázod a segged, de azt minden nap, ha akarod, ha nem. Volt, hogy egy ilyen 500 férőhelyes színházba léptünk föl, 500 nő előtt, valamikor egy késdobálóba 10 ember előtt, aki már amúgy is be volt készül. Nem lehetett tudni, és mindenkor végeztünk hajnalba, mentünk a szállodába, meg volt a broker, vagy aki ezt intézte, a fővezető táncos kapta az infót. Én bírtam, de nagyon volt, nagyon tök jó fej volt, de link volt. Tehát volt egy latin srác, egy texasi, az mindig bagózott, mindig be volt az mindig bagózott. Volt egy magas, nem tudom honnan volt a srác, de az meg táncolni nem tudott. Mondjuk a latin srác az jól táncolt, mert jó, nem az, hogy jó műsort csinált, tehát igazából ez, és de jó volt a banda, jó volt, 5-en voltunk, jó volt a banda, meg ez a srác, ez volt a vezető, táncos, ő is jól táncolt, meg nagyon jó show csinált, meg nagyon jó konferencié volt. Úgyhogy mindig csináltunk, mentünk egyik a gymbe, meg mindig táncoltunk, meg gyakoroltunk a táncot, úgyhogy az is. Tehát én nagyon élveztem, nagyon jó volt.
rengeteg helyre mentünk, nagyon tetszett ez a Chicago és környéke, tehát az ott Mississippi-be mentünk, tehát azt tudom, hogy nem ott van, de a lényeg az, hogy mentünk jobbra-balra, egyik államból a másikba, tehát itt jó nagy távolságokat kellett vezetni, meg menni, de nagyon jó volt. 2018-19, nem tudom már. Hát nekem a Covid az ugyanolyan, ezért jó itt, mert a lezárásoknál is például a takarítói munka az megnőtt, tehát mindenki elvesztette a munkáját, viszont a takarítás az meg kb. Olyan volt, mint a pizza kihordás. Hogy mindenki azt akarta. Én is azt hittem, hogy a takarítás olyan lesz, hogy na, mindenki távol tartja majd magát a másik embert. Így is volt, elmentek a francba, de meg takarítsad ki a kéglit. Úgyhogy ott alapoztuk meg azt, hogy a takarítói biznisz az már nem kell hirdetni, meg ilyesmi, mert az már így név alapján megy, és már úgy kell kiszórni az embereket, hogy figyelj, várakozási lista vagy, hogyha minket akarsz már. Nekünk olyan sztenderünk van a takarításra, hogy mindenki minket akar. Úgyhogy ez megint egy jó dolog volt nekünk a Covid-ba, meg a táncba is, hogy oké, hát otthon ülünk, akkor legyen valami parti. A táncnál ugyanannyi volt, hogy én egyedül szeretek dolgozni, tehát a Magic Mike után én egyedül dolgoztam, én nem szeretek senkivel együtt dolgozni. Ha valahova hívnak 2 vagy 3 srácot, nagyon szuper, ott találkozunk, mindenki megcsinálja maga részét, puszi-puszi, azt megy mindenki a dolgára, de én nem vállalok felelősséget senkiért, senkinek a táncai, most ő késik, nem késik, ordinári, kit húzott meg azon a bulin, vagy hogyan hányt össze, nem érdekel. Én magamért felelek, ha az én bulim, és én kapok belőle részesedést, akkor persze, akkor érdekel, de egyébként én magamért vállalok felelősséget, ennyi. És ott meg annyi volt a lezárásoknál, hogy hát tudnál maszkot viselni? Hát persze! Ki mondta, hogy francokat hagyjad a francba. Mennyire akarnak a csajok? Plusz szolgáltatást? Nagyon. Mindegyik akar, csak a legtöbb az nem meri, és ennyi. Tehát...